Oké, forog minden. Kamera, egy csapót kérek. Még egyet. Nagyon sok időt töltök a műteremben, a szobraim társaságában. Sok időm akad ezeken töprengeni, hogy szeretném ezeket a szobrokat élettel megtölteni, hogy ne érezzem magam egyedül a műteremben. Az egyetemi évek, ami ugyancsak egy meghatározó eleme az életemnek. Nagyon sok kortársammal ismerkedtem meg, akikkel a mai napig együtt szoktunk dolgozni. A mesteremmel nem mindig voltunk a legjobb kapcsolatban. Volt egy pályázat az egyetem berkein belül, egy életnagyságú vizsla kutyaszobrot mintáztam viaszból. Nem készültem el a gipsz öntvényével, tehát viaszban adtam be a pályázatra. Akkor a mesterem tajtékozva, de először feszült csendben átjött, és elkezdte mutogatni, hogy mi az, amiket meg kellett volna mintázzak még jobban a szobron. Egyre mérgesebb lett, és egyre hangosabban közölte velem ezeket a meglátásait. El lettem bizonytalanodva, és a mester szüntelenül mondta nekem a meglátásait, míg egyszer csak fogta magát, és elkezdett kifele sétálni a teremből, de megtorpant az ajtóban, felém néz, és drámaian csak annyit közöl, hogy egyébként gratulálok, maga nyert, és becsapta az ajtót, és magamra voltam utalva minden érzelmemmel együtt. Nem csak én akasztottam ki szegény mesteremet, hanem Kotorman Ábel szobrászművész kollégám is. Mesélte nekem Ábel, hogy meghallotta ezt a kis párbeszédet a mesterünk és egy másik mester között, hogy amikor a Kotorman Ábelre gondolok, hamarabb őszülök. De miután ő végzett, megkaptam egy Solti Andrist. Hét pontból álló folyamatként lehetne megfogalmazni. Az első pont a tervezés, a második pont a vászhegesztés, harmadik pont a mintázás, a negyedik pont a szilikon negatív szerszám elkészítése, az ötödik pont a pozitív végleges anyag kilaminálása, vagy éppen kiöntése, hatodik pont a festészeti rész, és végül a szállítás következik. Nagyon
szeretem az első folyamatot is, a tervezési részt, amikor lerajzoljuk, vagy éppen egy makettet készítünk az adott szoborról, elmerülünk az adott állat anatómiájába, a textúrájának a megértésében, logikájában, hogy hogyan épül fel, hogyan tudjuk elérni minél jobban ezt a hatást, hogy ne egy élettelen, egyszerű szobor legyen, hanem tényleg egy valódi hatást hogyan tudunk reprodukálni. A lakatos folyamatok következnek, amikor meghegesztjük a szobor tartóvázat, ami zárt szelvényekből épül fel, azt megfelelő méretekre levágva összehegesztjük. Erre kerül egy csirkeháló, amit purhabbal szoktunk általában befújni, és erre kerül majd az agyag. A mintázás, ami számomra a leglelkesítőbb folyamat. Felrakhatom a szobornak a nagyobb tömegeit, amikor látom magam előtt, jól működik-e, az arányok, szerkezet, anatómia kezd összeállni. A természeti törvényszerűségekre kell rájönni az alapos tanulmányozás során. Nagyon sok videóanyagot nézek az adott témában, aközben jövök rá, hogyan is tud csavarodni, hogyan tud gyűrődni az adott bőrréteg. Vannak formák, amiket igenis felerősítek, amit fontosnak érzek, és vannak olyan formák, amiket csendesebben, finomabban érzékeltetek. Hogy a szem, hogyha végignézünk egy műalkotáson, egy szobron, akkor a szemünk érezze azt, hogy mik azok a pontok, ahol megpihenhet, ahol egy kicsit gondolkodásra késztetheti a nézőt. Minél több nézetből is egy kerek egész képet alkossunk. Ez jó, vagy még máshogy? Akarok estig itt lenni. Szilikon negatív szerszám elkészítése. Szárazabb technikai folyamat. Nagyon fontos számomra a figurális szobrászat, tehát ebben érzem igazán magabiztosan magamat, és nagyon érdekel az emberi érzelmeknek a megragadása egy szoborban, mivel ez egy csendes, élettelen tárgy, amit igyekszik egy szobrász élettel megtölteni. Meglévő szobrászbarátaimmal együtt közösen végzünk. Ebbe is mindig megtaláljuk a lelkesítő részeket.
Én nagyon sokszor igyekeztem valóban a látványnak a leképzését minél hűbben visszaadni, már izzadságszagúan, és ezt többször meg is jegyezték, hogy mikor lesznek ezek a szobrok igazán szobrok, és nem csak mondjuk egy stúdium vagy tanulmány. Ez a rész is egy több emberes folyamat, mivel több nagyobb részre van szedve ez a negatív forma, amit levettünk az agyagmintáról. Valakinek tartania kell, összecsavarozzuk. Az anyag kötésére való tekintettel egyedül szinte lehetetlen ekkora méreteket kikenni, kilaminálni. Miután kilamináltuk ezt a negatív formákat a megfelelő vastagságra, majd jön a szétszedési fázis, amikor végre lekerül a negatív héj a pozitív végleges szoborról. Ez mindig nagyon izgalmas. És ilyenkor bukkan elő az a forma, amit eddig csak agyagban láthattunk. Némi retusálás, az öntészeti hibák eltüntetése. Ilyenkor megesik, hogy az illesztést azt kézi csiszolás folyamán gondosan mind el kell tüntetni. Pull up that song there. Ez az a pont, ami nekem már egy szürke zóna, ami az utolsó mozzanata tulajdonképpen a szobornak. Ezt mindig általában egy festőművész szokta elvállalni, ezt a feladatot. Lengyel Gergő maszkmester és szobrászművész készítette a festés részét. Ez határozta meg tulajdonképpen a szobor igazi eszenciáját. Egy megkönnyebbülési fázis. Úgyhogy én nagyon szeretem, amikor már csak integetni kell az adott járműnek. Szeretnék olyan szobrokat készíteni, amik valóban történetet mesélnek el, valóban mély, csendes érzeteket közvetítenek, amivel mindenki legalább egy kicsit is, de tud azonosulni, vagy éppen már átélte ezt a fajta érzetet. És legtöbbször azon kapom magam, hogy ennek az érzéseknek az összessége az egy ilyen, mint már említettem, egy csendes melankóliába torkollik.